A Magyar Darts Szövetség elnöke második alkalommal járt a Paksi Darts Sport Egyesület edzésén, ahol ezúttal, hogy ő fogalmazott, a bemutató edzés mellett jutott idő egy kis szakmai okoskodásra is. A Paksi Klubnak a játékosai kérték, hogyha lehetne, akkor jöjjek és tartsak nekik egy ilyen bemutató edzést. Ugye egy alkalom már ez már voltam egyszer itt lent Pakson, és egy nagyon jó hangulatú kis edzést hoztunk össze, és akkor megbeszéltük, hogyha lehetőségem van, akkor fogok még erre járni, és egy kis szakmai okoskodással hozzájárulni ahhoz, hogy itt kialakuljon egy jó kis dartsklub Pakson, ezen felül, ami már most egy nagyon jó társaság van, úgyhogy ez nagyon jó, itt is köszönjük szépen ezt a meghívást még egyszer. A szövetségi kapitány, ha lehet mondani, nem érkezett üres kézzel, a tavalyi ifjúsági Európa-bajnok, valamint világbajnoki harmadik, Cipó Vivien is elkísérte a nyílt edzésre. Nemzetközi szinten júliusban volt Dániában az ifjúsági Európa-bajnokság, ott egyéniben 5. helyezést értem el, míg párosban 1. helyezést értünk el, megnyertük, valamint az összesítésben is sikerült megnyertünk. Aztán még októberben, szintén tavaly a világbajnokságon, ami Törökországban volt, ott 5. lettem egyéniben, és városban 3. helyezést értünk el. A pénteki nyílt edzésről és egyéb darts csemegéről bővebben a híradót követő lelátóban számolunk be.